Szeretettel, tisztelettel köszöntöm kedves egyvezményeket, hallgatókat, művészetkedvelőket, művészetpártolókat, és mivel érkeztünk egy távolzáróhoz, a 47. távolnak a záró momentumához, a kiállításhoz, amikor is le fogjuk mutatni az alkotókat, személyesen is megjelennek is az ő színe előtt, és az alkotásait megcsodálják. Ez az első tábor, amikor ilyen népes számban van jelen a művészet, így mindenkinek egy munkáját kiállítani. Remélem, hogy az ősz folyamán a világési játékban megmutatja a utóbbi munkákat is ezekkel együtt. Kezdetnek átadnám a szót Szódor Bende a polgármesterről. Szeretettel köszöntök én is mindenkit. Az a nagyon szép ősi írhatás utolsó mondatai jutnak eszembe most, hogy ameddig újra találkozunk, hordozzon tenyerén az Isten. Nem csak az elmúlt egy év alatt, ami eltelt, hordozott minket a tenyerén az Isten, de az elmúlt héten még inkább tenyerére vette a községünket az Úr. Örömmel és odálattal telik meg a szívünk a kiállított alkotások látványától. Hála tőle el, hogy élettel telt meg a Dávid Ferenc ifjúsági ház ismét egy kis időre. Köszönetet mondok az alkotótábor résztvevőinek, akik eljöttek hozzánk, hogy alkotásaikkal megmutassák a hely szépségeit, érdekességeit. Azt is, hogy hírjük viszik a világban, hogy itt egy művészet szerető, művészet tisztelő közösség él. Köszönjük a szervezőknek, hogy tovább vitték a hagyományt, és hogy 47. alkalommal is megszervezésre került ez a tábor. És nem utolsó sorban köszönet illeti a közösségünkből azokat a személyeket, akik munkájukkal segítették a tábor működését, akiknek fontos a közösségünké végzett munka. Ugyancsak az íráshoz fejezném be a köszönetnyilvánításomat. Legyen előtted mindig út, újra mindig hátad mögül a szél, az eső puhánesen földjeidre, a nap melege süsse arcodat, és amíg újra találkozunk, hordozzon tenyerünk is. Acum câteva cuvinte și pe românește să înțeleagă și oaspeții noștri din Iași și din Piatra Neamț. Vă mulțumim foarte mult că ați fost prezent la lucrările cele de-a 47-lea ediție al tabelei de creație din Mărtuniș. Ne-ați adus în sufletele noastre lucrări foarte frumoase, excepționale. Vă mulțumim pentru prezență și vă așteptăm înapoi și la anul, dacă aveți timp și dacă v-a plăcut aici. Nem szeretném a hét összegzését gondoltam ide, hogy összegezzük a hetet. Voltak jó, voltak kevésbé jó dolgok, voltak nagyon jó dolgok. Én inkább a pozitívumokra fordítanám a figyelmet. Ugye ez az első tábor, amikor ilyen népes kiállító művészek vannak, tehát ennyien sokan vagyunk, 27 alkotó volt jelen a táborban. Ezeknek láthatjuk az alkotásait. 5 szobrász volt jelen a táborban, ez is egy különlegessége a idéni tábornak. Találtunk illetve 2 kitűnő szakácsnőt, akik a héten terekasan helytáltak, reggel, délben, este, Balcsán Zsófi és Kádár Anna Mária. Nekik is köszönjük a lelkes munkát, amit kifejtettek. Egy pozitívum történt a negatívum után, ugye, amikor a helyi kevitanács elfogadta a szobor felállítását itt az udvarban, és utána
sajnos visszautasították, de hál' Istennek az alpolgármester közbeni járásával a szobor állni fog Komorod-Szentpálon. Talán még jobb helyre is kerül. Nekem is simogatja a lelkemet, mert így legalább a tábor munkáiból most már a Básfalva után Szentpálra is fog kerülni egy Sebestyén Róbertnek az alkotásra. Én átadnám a szót Kelemen Albertnek, hogy értékelje a tábor munkáját, a kiállítást. Szeretettel köszöntöm az együtteket, támogatókat, kiállító művészeket és minden érdeklődőt. 47. Román Viktor alkotótábor záró kiállítása alkalmával szeretném megosztani gondolataimat, értékelni a tábor tevékenységét és méltatni az itt kiállított munkákat. Un salut cu drag și dragi pe artiștii colegi din Moldova. În următoarele momente am să fac o scurtă prezentare a activităților din tabăra de creație de la Mărtiniș, la aprecierea creațiilor născute în săptămâna recentă. La sfârșit o să fac și o prezentare în limba română, un scurt rezumat a ideilor prezentate în limba maghiară și în limba română. Mindannyian a bőrünkön érezzük, hogy az emberiség történetének talán az egyik legforróbb nyára. Ezért legtalálóbbnak Gyészabó Béla Hónapok című fametszet ciklusa előtt megfogalmazott bevezető sorait találtam ide legmegfelelőbb. Minden születik, él és elpusztul. Fűszál, évszázados fenyő, így a táj is. Iskorom óta rajongva bámulom a fákat, a virágokat, azzal a meglepő tanulsággal, hogy öngyilkos növény nincs. 100-szor is levághatod a fűzfa ágát, megölheted, de míg él, életkedvét elvenni sosem tudod. Városaink egy-egy eset fái tudnának erről sokat beszélni. Csüggedéseinkben példát mutatnak. A hónapok hitvallás a természet olyan szépségei mellett, melyeket az ember, legalábbis amit lerajzoltam, még nem bontott meg. Nagyon remélem, hogy Gyészabó Béla szavai beigazolódnak, és a most kiégett mezők, száradó fák, alig csörgedező patakok túlélik ezt a mostani szárazságot, újra erőre kapnak, és régi fényükben fognak pompázni. Mi emberek, művészek és laikusok egyaránt még sokáig csodálhatjuk majd a természet szépségét. Egy művésztelep záró kiállításán vagyunk. A városok műtermeiből való kivonulás mostanra már igen régi hagyomány. Az első ilyen jellegű kezdeményezések már csaknem 200 évvel ezelőtt születtek. Néhány párizsi művész kivonult a város környéki erdőkbe, Barbizon, Fontainebleau, és ott a műtermi beállítások, mesterséges fényforrások helyett a természet és a gyorsan változó fényviszonyokat kezdték tanulmányozni. Ezek a kezdeményezések szinte automatikusan magukkal hozták a modern irányzatok kialakulását, hiszen a gyorsan változó fényviszonyok megörökítése többé nem tette lehetővé a realista akadémikus kidolgozást. A fényekre és a színekre helyezték a hangsúlyt, és így megszületett az impresszionizmus. Ezután már tudatosan keresni kezdték a művészi kifejezés új és új formáit, új irányzatok születtek, fénykorukat élték, hanyatlani kezdtek, hogy elmúltak. Ami valamikor vérmes újításnak számított, az mostanra már szinte klasszikussá szerint. A Komorod-Szentmártonban a művésztelep hagyományai 1970-es évekre nyúlnak vissza. Előbb 1973-ban szerveztek faluheteket, Nagy Attila polgármester és Cseketi Péter írókat hívtak meg a faluba, akik előadásokat tartottak a kultúrotthonban. A képzőművészeti tábor 1978-ban indult, Szécsi András, Balázs Imre, Fürdomán, Vidmaszenko János és Kedvei Zoltán részvételével. A mostani 47. alkotótábor résztvevői, illetve azok a művészek, akik a záró kiállításra jelentkeztek pluszmunkákkal, Bara Barnabás, Bálint Ágnes, Bezendú Mitru, Csata Jenő, Gál Ildikó, Izsák Réka, Ivoskis Sándor, Kárványi Péter, Kalló László, Kassa Imre, Kató Vladimir, Kelevendénes Leher, Kolumbán Antal Ilonka, Kába Zoltán, Kusztura Sándor, Ór István, Sánta Csaba, Sebestyén Róbert,
ez Kovács Géza, Türnovan Tamás, Tompa Ildikó, Tudor Konstantin, Tudor Dojna, Varga Amar László, Zsigmond Márton, Török Erzsébet és Szarka Valentin. Ha valaki kimaradt, akkor elnézést kérek. A tábor tevékenységének értékelése úgy bűnkritikai, művészettörténeti szempontból igencsak egy nehéz feladat. Úgy térben, mint időben, igen nagy területet fed le, hiszen a helyi művészek mellett, akik nagy része Udvarhely, Csík és Maros megyék területéről érkeztek, jelen vannak Magyarország és Svédország és moldvai művészek is. Szinte minden műfaj és a plastikai kifejezés minden formája megtalálható a kiállításon. Az alábbiakban csoportokra bontva próbálom értékelni az itt kiállított munkákat. Hát a szobrászok Bara Barnabás, Kádár Dombi Péter, Sánta Csaba, Sebestyén Róbert, Türnovan Tamás valamennyien saját stílusukban és munkatempójukban alkottak. Sebestyén Róbert Metanoia című alkotása az átalakulás, megújulás metaforája kívánt lenni. Tehát nem készült el, ha jól értettem. Kívánom, hogy jelképe legyen a megnyitó kezdetén emlegetett örökös megújulásnak, a rossz legyőzésének és a jónak a továbbélésének. Bara Barnabás plastikai sorozatot készített, Szép fegyver Kovács Panaszai címmel, szimbolikus erővel igyekszik bemutatni a női testnek a korral való folyamatos elváltozásait. Kádár Dombi Péter agyakszobrai népies, humoros módon mutatnak be különböző karaktereket. Sánta Csaba különböző negatív, pozitív formákat ötvözi, virtuóz módon kezeli a viaszvesztéssel készülő bronzuntis technikáját. Türnovan Tamás a környéken még fellelhető kerítés és kapudíszítő motivumokat gyűjtötte össze, és fogalmazta át egy egységes szobrászati alkotással. A Homorod Szentmártoni alkotótábor hagyományait leghívebben őrzik azok a festők, akik a környékbeli táj szépségeit, változásait, valamint a helyi faluképeket, építészeti sajátosságokat örökítik meg. Az idei tábor tematikája a szomszédos Abásfalva volt, ahol nemrég elindult egy mozgalom a helyi épített örökség megőrzésére. A tájképek számomra egyúttal a régi nyarak hangulatát is idézik egy-egy erdőrész, egy hűvös patakmedér felvillantásával, melyeket már egyre nehezebben megtalálni a mostani forró, megváltozott időben. Közé sorolhatnám többek között Csata Jenőt, Kalló Lászlót, Pusztura Sándort, Kató Vladimírt, Jóskis Sándort, Kelemen Dénes és Kovács Gézát. Hozzájuk csatlakozik Bezen Dumitru, aki a francia gyökerekből táplálkozó román tájképfestészet mindmáig friss, impresszionista hagyományát hozta magával. Talán a legnépesebb azoknak a művészeknek a csoportja, akiket szintén megillet a helyi környezet, de nem feltétlenül maga valóságában akarják visszaadni benyomását. Valamilyen építészeti vagy természetadta motivumból indulnak ki, majd ezek a motivumok önálló életre kelnek képeikkel, vásznaikon, átalakulnak szimbólumokkal, vagy plastikai kifejezési elemekkel. Ide sorolhatnám Tudor Konstantin, Kolumban Antal Ilonkát, Zsigmond Mártont, Hót István, Jóskis Sándor, Tudor Dojna, Gál Ildikó, Tompa Ildikó alkotásait. Hót István találva jegyezte meg, hogy úgy, ahogy a zene nem egy tárgy, nem egy letett élettelen hangszer, hanem dallam és ritmus, a képzőművészetnek sem kell ragaszkodni a realista ábrázoláshoz, hanem foltok, vonalak, pontok összessége, melyek valamilyen benyomást rögzítenek és valamilyen üzenetet közvetítenek. Mai képzőművészeti világunk jelentős részét képezik azok, akiket szokás modern, absztrakt, avantgárd, konfiguratív jelzőkkel illetni, ők azok, akik a már bevett és mondottan klasszikussá szerint plastikai kifejezési módok mellett egyre kutatják a kifejezés újabb és újabb módjait és eszközeit. Kassa Imre hagyományos felületekre viszi fel sokszor játékos vonalakkal játszadozó formáit, sokszor olajfestő narakkal, fíztollakkal rajzol. Varga Amár László több sorozatot is készített, helyenként kiragad egy motivumot, női testet vagy emberfejet, új kontextusba helyezi, tovább variál, új és új látványokat hozva létre. Az innovatív művészek csoportjában sorolhatnám még Bálintán és Szarka Hajnal, Izsák Réka alkotásait. Persze egyik művész sem lehet beskatujázni, mindenki a maga egyéni módján alkot, és egyszerre többféle elem, többféle irányzat és visszatükröző alkotásaiban. Tehát előfordult olyan is, hogy aki ugye
eddig tájképeket festett, most kilépett ebből a megszokott hagyományból, vagy éppen fordítva. Humorodszentmártoni tábor nem csak egy alkotótábor, a tábor 10 napja egy valóság és kulturális rendezvény sorozat. A tábor kiállítási anyagához csatlakoznak helyi művészek is. Az idei tábor Bence Ervil, a helyi amatőr festőművész tárlatával kezdődött, könyvbemutató irodalmi estek zajlottak, László Gyula bronz emlék plakettet adományoztak a szomszédos Avásfalva községnek, egy kirándulás keretében meglátogatták a szomszédos Soborod Karácsonyfalva unitárius templomát, ahol nemrég Szent László freskó ciklus került napvilágra. És akkor most átérnék a román összegzésre és végére hagyom a köszöntőt. Diciamo c'è presentare un citato Graficiano di Sabu Bela, ma c'è un ciclo di silogravuri face un scorpotto în care vorbește despre puterea de viață a naturii, a plantelor, a copacilor de a reînvia. Afirmă că nu există copaci sau plante sinucigașe, putem să trăim arborele unui copac de 1000 de ori, dar totuși o să crească și să o erupe din nou dacă are rădăcinile intacte. După aceea am afirmat speranța, după o vară toridă cum avem acum, poate cea mai fierbinte din istoria omenirii, totuși natura o să-și revină și o să avem posibilitatea de a admira frumusețile ei încă mulți ani. Suntem la 47-a ediție a taberei de creație din Comuna Mărtiniș. Putem să facem aluzie la școlile de pictură din istoria artei universale. Primele încercări de acest gen au început în secolul al XIX-lea, au trecut de atunci aproape 200 de ani. Artiștii de atunci au părăsit atelierele din orașe și au început să lucreze sub cerul liber, practică ce a fost intitulată mai târziu pictură plein air. Schimbările rapide ale condițiilor de lumini și umbre au determinat pe artiștii să renunțe la redarea minuțioasă a realității și să accelereze tehnica de pictură. Așa a luat naștere impresionismul. După nașterea impresionismului, au luat naștere și alte curente artistice moderne. Au început căutările conștiente ale noilor modalități de exprimare. De la începutul secolului al XIX-lea și până în prezent, a avut loc numeroase ieșiri, numeroase secesiuni, au luat naștere numeroase curente artistice și au fost organizate numeroase școli și tabere de pictură. Tabera de creație din Comuna Mărtiniș, numită și tabera de creație Roma Pictor, este una dintre ele. Începuturile ei datează încă din 1973. Primarul de atunci, Nagy Attila, și scriitorul Ceke Peter au chemat mai mulți scriitori în sat. Ei au organizat ședințe, întâlniri cu cititorii. Artiștii plastici au început să vină în comună în 1978. Printre primii au fost Szécsi András, Balázs Imre, Ürnova Brit, Maszer János și Kedeli Zoltán. De atunci și până astăzi, tabăra de creație a fost organizată aproape în fiecare an. Aprecierea lucrărilor din punct de vedere a esteticii și critice de artă este destul de dificilă. Avem o gamă largă de artiști, diferite stiluri și numeroase forme de exprimare artistică. Artiștii sunt prezenți atât din Transilvania, cât și din Moldova, Ungaria, Suedia. Curentele de artă avangardiste, la vremea lor, precum impresionismul, s-au îmblânzit până acum și au devenit aproape clasice. În tabără sunt prezente aproape toate genurile de artă și aproape toate curentele contemporane. Am să încerc să fac o grupare după modul de exprimare a diferitelor artiști. Printre sculptori se remarcă Bora Barnabás, Kádár Bobby Péter, Sándor Csaba, Sebestyen Robert, Péter, Ürnova Tamás. Ei au lucrat și în lut, dar s-au născut proiecte pentru statuete de bronz, au cioplit în lemn și în piatră. Grupul cel mai numeros este a pictorilor peisagiști. De fapt, asta este tradiția taberei din Mărtiniș,
dacă peisagistica transilvaniană are la bază școala pictorilor de la Baia Mare, artiștii români aduc cu ei atât spiritul impresionist al lui Nicolae Grigorescu și Ioan Ionescu, precum și spiritul mai expresiv din Moldova, reprezentat de Octav Micilă și Gheorghe Petrașcu. Pot să menționez din acest grup pe Bezen Dumitru, Ciotoianu, Hotu, Vlanic. Printre expozanții sunt artiștii care s-au lăsat impresionați de mediul înconjurător, dar nu redau peisaje, imagini concrete. Vorbesc dintr-un motiv concret, un detaliu arhitectural sau peisagistic, pe care o dezvoltă mai departe pe limbajul plastic al artei, ajungând la motive decorative sau simbolice. Dintre ei pot să numesc pe Tudor Constantin, Columban Antonilon, Cojin Martu, Iștoan. Există și grupul artiștilor avantgardistă. Ei caută noi și noi modalități de exprimare artistică. Fac experimente și sunt în concordanță cu curentele artistice din Europa contemporană, precum surrealismul, expresionismul abstract, curentele pop-artului și pop-artului, structuralismul, minimal art. Artistii cei mai inovativi din această tabără pot fi apreciați Vasa Indren, Eduardo Amar. În sfârșit, vreau să menționez că săptămâna de creație de la Mărtiniș nu este numai o tabără de creație, ci și o săptămână culturală artistică. Au fost organizate lansări de carte, întruniri culturale, excursii la monumentele din preajma comunei. Îi felicit pe organizatori și pe conducerea comunei pentru organizarea fiecare an a taberei și pentru artiști doresc multă sănătate și an bun de creație. És akkor végezetül a gratulálok a szervezőknek, a község vezetőinek, és kívánom, hogy még sok-sok évig megszerveztessék ezt a rendezvényt. Az alkotóknak jó alkotókedvet, és legfőképpen sok-sok időt kívánok, hogy tudják az alkotásokra szállni. Köszönöm szépen! Egy kis zenei egy zenei momentum következik, az első zenei momentum a mai délután, Satadáni Angyalok, a második osztályos tanuló Való Imre Művészeti Liceumban, Moszkvai emlékek és mars.
ezt Kovács Gézát, a tábor művészeti irányítóját, hogy hogyha gondolja, akkor... Ja, hát ez nekem nagyon nagy probléma, mert engem ezelőtt 4 éve nyugdíjaztak, úgyhogy ezt olyat mit mondjak. Hát tulajdonképpen mivel is kapaszkodhatnék jelen pillanatban. A helyzet a következő, és pedig az, hogy a művészet ma jelen pillanatban valami kibogozhatatlan, tehát 1000 arcú, nagyon sok megjelenési formája van. És ahhoz, hogy az ember valamilyen formában betekintést tudjon nyerni, nagyon fel kell legyen készülve erre. Tehát nem elég az, hogy rápillantok egy képre, és akkor nézem, hogy hát ez ilyen, az olyan, amolyan, színbe vagy vonalba valamit szugerál nekem, nagyon bele kell nézni abba a világba, amit egy kép sugall meg. Ahhoz, hogy valamit mi is érezzük a kép iránt. Tehát tulajdonképpen maga a kép közvetít számunkra valamit, csak ahhoz, hogy azt megértsük, nekünk tulajdonképpen úgy kell hozzá férkőznünk, és úgy kell szóba álljunk a képpel, hogy azt, amit a kép sugall nekünk, azt meg is érezzük, vagy meg is értsük. Éppen ezért rendkívül bonyolult az egész képzőművészeti világ, és nem csak a képzőművészeti, hanem általában a művészeti világ. Európában és a világ minden sarkában. Éppen itt van a nagy kérdés, hogy mit fogadjunk el az, ami jó, vagy mit fogadjunk el az, ami érték. Tehát hogy tudjuk kiválasztani az értéket. Szent Pál a Tesszalonikiakhoz írt levelében azt mondja, hogy nézzetek meg jól mindent, és válasszátok ki azt, ami jó. No, de az, hogy kiválasszuk azt, ami jó, ez nekünk is fel kell legyünk készülve. Mindenféle szemben volt. Úgy a kritikusoknak, mint a művészeknek, és úgy a közösségnek is. Éppen azért egy kiállítás kiértékelésénél mindent meg kell figyelni, hogy ne csak a felületen maradjunk, és azt veszük észre, ami tulajdonképpen forramódó, vagy nem tradicionális, hanem vegyük észre azt is, ami tradicionális, és annak is megvan ugyanúgy az értéke, mint a másiknak, ami mondjuk esetleg úgy szemre hirtelen melbeveri az ember. Tehát erre nagyon oda kell figyelni mindenkinek. A másik dolog a nyelvezete, minden tábornak megvan. A szentmártoni tábornak a nyelvezete az egy hagyományos tájképfestő tábor. Tehát lényegében azt csináltuk 40 éven keresztül, amit ez a környezet felajánlt számunkra. Tehát úgy a falukép, úgy a házak, úgy az egész paraszt világ, amit nekünk ez a környék felajánlt, mi próbáltuk ezeknek a rejtélyeit megoldani és képekbe ábrázolni. Most én úgy vettem észre, hogy a tábornak a nyelvezet, a szemlélete megváltozott. Én azt mondom, hogy ez nagyon jó. Ez nagyon jó. Viszont emellett el kell fogadni azt is, ami reális, vagy az, ami mondjuk esetleg közel áll azoknak az embereknek a szemléletéhez, akik itt laknak ebbe a faluban. Mert lényegében mi azért igyekeztünk ezt így csinálni, mert úgy próbáltunk közel férkőzni és az emberekhez szólni, hogy azt a környezetet ábrázoltuk, azt a környezetet tettük vászonra vagy felületre, és fogalmaztuk meg képződött nyelven, hogy hozzuk is szóljon ez a világ. Tehát amit mi alkotunk. És ez idáig nagyon normálisan működött. Amit most látom, megváltozott. Én értékelem, mert tulajdonképpen nem vagyok korlátolt, és látom azt a világot, amit az új szemlélet hozott, és nagyon jó. De viszont ehhez több türelem és több ráérzés kell az emberek részéről. És azért szükséges, hogy ezeket a dolgokat úgy tálaljuk és úgy mutassuk be, hogy azok az emberek, akik
bejönnek a kiállításra, olyan formán közelítsék meg ezeket a munkákat, hogy valamit az a munka számukra mondjon, mutasson és jelentsen. Hát, mit mondhatnék többet? Lényegében az, hogy a Nagybányai iskola milyen formában sugározta ki, és jelentett számunkra, a Szent Márton számára útmutatást, azt kell mondjam, hogy lényegében annak a szellemiségében alkotunk, és annak a szellemiségében élünk, és munkákat itt Szent Mártonban. Mert a Nagybányai iskola, a Műnkeni iskolán keresztül, a mi tanárainkon keresztül sugallta ezt a gondolatot és ezt a szemléletet, ami által mi tovább folytattuk azt a hagyományt, amit azok az emberek, akiknek készítettünk, megérezzük és megértjük. Ennyit szeretem mondani. Köszönjük szépen Gélovácsnak a szavakat, és most második az elég momentum következik, Zsófiát énekel. Szintén a Palló Imre Művészeti Liceumnak a 9. osztályos tanulója, aki múlt héten részt vett a kiránduláson, Obránton hallotta már a Veres Viktória tanárnő osztályát.
szeretném átnyújtani. Mielőtt elkezdeném átadni az okleveleket, szeretném megköszönni a művészetnek, hogy hétfőtől péntekig a gyerekekkel foglalkoztak az iskolában. Gyerekek festegettek, azoknak nekik is a munkájukat is meg lehet tekinteni az asztalon. És most nem ABC sorrendben, hanem ahogy esik, úgy kis ajándékot szeretnék átadni a művészetnek egy oklevél kíséretében. Van benne egy közös fotó, a plakátról egy másolat, Mózer Zoltán jó voltából egy másik fotó, nem mindenkiébe került, akkor ugyancsak Mózer Zoltán jó voltából egy ilyen kis album a fotóival, akkor én kinyomtattam ilyen kis formátumban az Ácsiának az evangéliumát, hogy mindenki ott nézegethesse, nem a teljes egészében a ciklust, és akkor Sata Árpádnak, a nagybátyának ő úgy volt, hogy eljön a könyvét bemutassuk, ez lett volna a dráma, úgymond, a líra és a prózalap mellett. Sajnos nem tudott eljönni, de a könyvét azt bepakoltam mindenkinek a csomagját. Legelőször hívnám Törnován Tamás. Tompai Ildikó, sétál. Nincsen? Konstantin Tudor. Dolnyán Tudor. Kassa Indicó talán és Izsák Rékát. Nekik egy csomagot készítettem, mert egy Kassa Indicó. Pusztuló Sándor, nem tudom. Zsigmond Márton. Csata Jenő. Kádár Bombi Péter. Arról László. Kató Vladimir. Kolumbán Antoni Rómba. Ford István. Sebestyén Robert. Ez Kovács Géza.
Török Erzsébet, Varga Amár László, Barnabás, Bálint Ágnes, Szarka Hajnalka, Várdi Ildikó, Tokai Ildikó visszajöttünk. Akkor még jelen volt Sápta Csaba, Mózer Zoltán, Kelemen Dénes Lejt, Adott utazta Jós Kis Sándor. Én szerintem ők is egy tapsot megérdemel. Mindenki, akit kiszólítottam, egy nagy tapsot megérdemel. Szeretném megköszönni a segítséget, a héten nyújtó segítséget Bence Jakabnak, Vágyi Bence Jakabnak, Kiskönyvvel. Köszönöm szépen! Erdőnek. Szeretném megköszönni Kelemen Halvertnek is szeretném megköszönni a polgármester úrnak is. Csiki Zsófinak is ugyanilyen. Satodányi Angyalkának is szeretném megköszönni. És akkor szeretném megköszönni a támogatóknak, elsősorban az önkormányzatnak, minden évben a pályázatunkat pozitívan bírálják, és támogatják ezt a kezdeményezést, ami 47 éve már a községben zajlik. Szeretnék köszönetet mondani a megyei tanácsnak. Az idén 10-szeresével támogatták az eddigi támogatásoknak, 10-szeresét fogjuk kapni, még nem kapjuk meg, de ígéret, hogy így lesz. Szeretném megköszönni a Szentpáli, Kulabásfalvi, a Homorút-Szentmártoni, a Lópodi közbirtokosságoknak, akik anyagilag támogatták a tábort, és meg annyi fizikai személynek. Nem akarok felsorolni, nehogy kiadjak valakit, mert ha kiadjak valakit, akkor rosszul fog esni. Én szerintem inkább nagyon-nagyon szépen köszönjük, és én szerintem tudja mindenki, hogy kinek köszönjük ezeket az adományokat. És akkor most zárószóként megkérném diáikat, hogy egy kis Abásfali muzsikával
Köszönjük szépen! Köszönjük szépen mindenkinek mindent, és mindenkit invitálnék lent egy pohárka pesgőre, hogy megyünk le ott, ahol van lehet fogyasztói kis pesgőt, beszélgetni, nézelődni. Köszönjük szépen a jelenlétet, és reméljük, hogy jövőre találkozunk. Legyen, és